Szeretném megköszönni Heiko Maas kollégámnak a meghívást a mai napra ide Hamburgba, erre a csodálatos városházára, amely városháza azt hiszem minden bizonnyal könnyen versenyben lehet a világ legszebb városházája címért. Köszönöm Heiko Maasnak azt is, hogy az elmúlt fél esztendő során hősies küzdelmet folytatott az elemekkel, és Németország az Európa Tanács soros elnökeként rendkívül izgalmas és nehéz időszakban kiválóan teljesített. Igaza van a szervezet főtitkárának, Heiko Maas magasra helyezte a mércét, magasra helyezte azt a rudat, amit át kell ugrani, úgyhogy mi most jó messziről fogunk nekifutni, hogy legyen elég lendületünk. És az Európa Tanács az egy olyan nemzetközi szervezet, amelyben Európa keleti és nyugati fele is képviselettel rendelkezik. Mi pedig egy közép-európai ország vagyunk, földrajzilag Kelet és Nyugat-Európa között, ezért különösen értjük a kelet-nyugat párbeszéd fontosságának a jelentőségét, és az elnökségünk alatt azon leszünk, hogy elősegítsük ennek a kulturált párbeszédnek az újraindulását. Büszkék vagyunk arra, hogy a kommunista diktatúra alóli felszabadulás után mi voltunk az első közép-európai ország, amely csatlakozott az Európa Tanácshoz, és most a mai nap folyamán a második alkalommal vehettük át az Európa Tanács elnökségét. Először is sok erőfeszítést fogunk tenni a nemzeti közösségek, a nemzeti kisebbségek védelme érdekében. Azon leszünk, hogy Európa szerte segítsük a nemzeti közösségek jogainak érvényesülését, és az elkövetkezendő fél évben kellőképpen fel tudjuk hívni a figyelmet a nemzeti közösségek jogainak tiszteletére. Második fontos célunk a vallási közösségek védelme lesz. Sajnos egyre erősödő erőszakos fellépéseket és támadásokat látunk a vallással, a vallásos emberekkel, illetve a vallási közösségekkel szemben. A keresztény üldözés jelensége egyre súlyosabb. Ugyanakkor különös aggodalommal tölt el minket, hogy egyes európai országokban az elmúlt napokban a megtartott tüntetések egyértelmű antiszemita felhangot kaptak. Az antiszemitizmusnak ezt a fajta újra felmerülését és felerősödését a lehető leghatározottabban vissza kell utasítanunk, és mindent meg kell tennünk az antiszemitizmus jelenségével szemben. És végül harmadikként pedig szeretném kiemelni, harmadik célunként a családok és a gyermekek védelmét, hiszen most mind a családok, mind a gyermekek különös veszélyeknek vannak kitéve azzal, hogy az élet a valóságból áttevődött a virtuális térbe, és a családok és gyerekek egy jelentős része tapasztalatlan, gyanútlan felhasználója lett a digitális térnek, és gyakorlatilag ők most egy védtelen célcsoportot alkotnak a digitális bűnözőkkel és a beteges hajlamú emberekkel szemben. Köszönöm Heiko Maas kollégámnak az elmúlt fél éves elnökségi teljesítményt, és azon leszek, hogy azt a kifejezetten magasra rakott lécet, azt valahogyan át tudjuk majd ugrani. Az Európa Tanács 47 tagállamot tömörítő szervezet, a páneurópai eszmék egyik bástyája. Fő célja, hogy a közös történelmi és kulturális hagyományok által összekötött nemzetek együtt dolgozzanak az alapvető európai értékek megőrzéséért. Magyarország 30 évvel ezelőtt, 1990-ben elsőként csatlakozott a közép- és kelet-európai térségből az Európa Tanácshoz. Ez fontos momentum volt a rendszerváltoztatás utáni Magyarország életében, hiszen hitet tettünk a demokrácia, az emberi jogok, a jogállamiság és a kultúrák közötti párbeszéd előmozdítása mellett. 2021 májusa és novembere között Magyarország tölti be az Európa Tanács miniszteri bizottsága elnöki posztját.
Ennek kapcsán többek között lehetőség nyílik a magyar kultúra népszerűsítésére itthon és külföldön egyaránt. A magyar elnökség alatt fontosnak tartjuk, hogy méltóképpen járuljunk hozzá az európai egység és béke megteremtésében oly sok eredményt elért szervezet sikereihez.